Az előző formációban zenéltünk, akkor volt egy játékunk, hogy mindenkinek lehet egy héten belül egy sértődése, és akkor az kivonult, akkor azt toleráltuk, és akkor utána meg azt mondtuk, hogy nem, te ezen a héten már megsértődtél, úgyhogy légy szíves, több szüneted lesz. És hát, de hát azóta is vannak, de szerintem minden zenekarban vannak, tehát azt szerintem nem egy zenekar, ilyen kezdőzenekar bomlott már fel ilyen dolgok miatt, hogy nem volt meg ez az egyetértés, de hát hogyha úgy veszik, akkor ha mindenkinek van egy ötlete, azt összegyúrjuk, meglátjuk, hogy mi lesz belőle, és akkor mindenki a kis saját ötletét elmondja, és akkor így alakulgatnak a számok. Hogy érzed magad, aki csak fél éve van a tagokkal együtt? Teljesen jól. Mert főleg nekem az előbb, amit beszéltünk, hogy hogyan íródnak a számok, elég könnyű dolgom van, mert ők játszanak valamit a gitáron, én meg azt játszok alá, amit akarok, mert nem nagyon törődnek az én kis gitárommal, és így elég szabadon dolgozhatok. Meg hát maga a stílus is tetszik, úgyhogy teljesen jó. Olvasunk neki mesét, úgy mindezt. Igen, hogy jó álmom legyen, szép álmokat. Merre voltatok eddig fellépni? Hát igazából volt egy nullali koncertünk, ami így spontán volt az egész, és hát utána játszottunk Pécsen, és nagyon sokszor léptünk fel itt az Zrínyi klubban, persze Komlón. Játszottunk már Székesfehérváron, még hol. Ezek meghívásra mennek, vagy ti érdeklődtök, hogy hol engednek be benneteket? Általában inkább meghívásokra, de szeretnénk úgy is, hogy én legalábbis gondoltam arra, hogy ilyen hasonló jellegű zenekarokat összegyűjteni, és akkor ilyen közös bulikat csinálni, mert ugye ez egy rétegzene, és kevesebben ismerik, és ilyen populárisabb helyekre nem nagyon hívnak. Van rivalizálás egyébként a hasonló zenét játszó zenekarok között? Nincsen, mert vagyis hát szerintem nincsen. Most lehet, hogy valaki utál ettől függetlenül minket, de szerintem azért nincsen, mert végülis egymásnak kellünk ahhoz, hogy egy jó bulit össze tudjunk hozni. Tehát egy zenekar nem elég ahhoz, hogy egy egész elráskodás estés műsort lehessen vezetni. Szilveszteri Baki parádéban jó lesz? Rendben, köszönöm. Tehát nincs? Igen, nincs. Vannak már majdnem, hogy baráti zenekarok, akiket ugyanúgy az tagokat ismerünk, és jobban vagyunk velük. Ők is, amikor direkt úgy van, hogy együtt koncertezzünk. Van egy viszonylagos összetartás talán, hogyha vannak lehetőségek. Mennyire vagytok termékenyek a zenében, a zeneírásban, hozzá a zene, a dal, a szöveg? Eléggé, mondjuk nem lehet beosztani konkrét időközönként, mikor jön össze egy szám, viszont hogyha így van úgy, hogy 3 hónapig nem csinálunk szinte semmit, csak gyakorlunk, és akkor egyszer csak van egy ilyen téma, és akkor csináljuk meg, és így egy idő után összeáll. Tehát az a rövidebb idő, amíg összeáll, amíg begyakoroljuk, az a hosszabb. Viszont a szám csak akkor van kész, ha már be van gyakorolva, szóval nem lehet megmondani, hogy mikor van kész egy szám, úgy, hogy mennyi időnk közönként van. De elég, most van 7 saját számunk, ugye a saját számokkal mindig lassabban halad az ember is. Hát ahhoz képest szerintem, hogy 1 év alatt letettünk, mármint 1 éve van együtt ugye a zenekar, és egy év alatt ez a 7 szám az így eddig jó. De azért jobb saját dalt játszani, mint másét, nem? Több szápot, ilyen. Nem. Nyilván, hogyha nyilván jobb saját számot játszani, ugyanis hogyha én rajzolok, vagy csinálok valamit, akkor én is jó érzéssel tekintek rá a saját produktumomra, hogy ezt én csináltam. Egy rajzolat nem láttam még. És jobb, de más előadótól meg azért jó számot játszani, mert azzal meg a közönséget lehet először jobban megfogni, akkor ismerik, és akkor oda jön, hát ezt ismerem, húha, és akkor legalább talán ott marad a saját számokra, és megtetszik neki, és hát akkor már minket fog ismerni. De gondolom más számát a saját stílusotokra, az egyéniségetekre húztok rá, tehát módosítotok rajta? Ugyanilyen stílusos, egyéniségű zenekarok zenéjét dolgozzuk fel, és így nincs vele annyi munkánk. Aha. Ilyen szempontból. Viszont a közönséget ugyanígy meg lehet vele fogni, szóval mindenki jól jár. Mondjuk a süsfelnap az nem ugyanolyan stílusú. Hörögd el a süsfelnapot, légy szíves! Süsfelnap! Fényes nap! Jó, elég? Jó. Ügyes vagy, ment, tényleg.
hogy álltok a rajongó lányokkal? Nekem ők ígértek nekem minden koncert után 10 csajt. Engem már És kétszer, ez nem jött be? Eddig még egy sem jött, úgyhogy... engem már kétszer felismertek, és akkor csúcsok kell abba hagyni. Ugye? A lányok kedvelik ezt a stílust, vagy inkább fiúk vannak a koncerteken? Vagy a fiúk viszik a barátnőket? Hogy a mai fiatalság az nem ilyen zene felé van igen orientálódva, hanem Gyönyörű szó. gyönyörű tényleg, de És tanultál hanem inkább azt csinálják, hogy bevesznek valamit, elmennek diszkóba, és akkor ott nem Ott bevesznek tudom, még valamit. Szóval nem ez vonzza az mai fiatalokat, szóval így hiány vagyunk a lányoknak. Voltatok-e versenyeken, vagy szakma előtt megmérettettétek-e magatokat? Itt indult Komlón hát Baranya megyében pontosabban, egy ilyen tehetségkutató, és hát bejutottunk a döntőbe, és ez Mohácson volt, nem is olyan régen, hát ott egy kicsit elsültünk. Nem az, hogy elsültünk, hanem ott a komlói zenekarokat eleve semmibe vették szinte. Tehát voltak nagyon rossz zenekarok szerintünk, és azok minden ilyen táborba mehettek mindenhova. Hát nem tudom, nagyon úgy tűnt, mint a komlóiakat lehúzták, mert beskatujázták volna, hogy ti nem. Ettől függetlenül elszakadt egy húrom, a másikat tönkrement, és valószínűleg ez is tönkre játszott abba, hogy rosszul sült el a dolog. Hogyan tudtok akkor előrefele jutni a pályán? Jövő héten mindannyian rózsaszín pólót fogunk húzni, és előre megírt zenékre fogunk énekelni, és nagyon sok pénzt fogunk ezzel keresni, és utána visszatérünk a stílushoz. Nem, ez nem így lesz. És SP-nek fogjuk magunkat hívni. Nem. Hát nehéz, ugyanis, mint már említettem, ez egy rétegzene, és nem is vagyok benne biztos, hogy itt Magyarországon mi annyira nagyon előre fogunk tudni ezzel jutni, mert a maximum egy olyan 100 ember szerintem a hallgatóság, aki ténylegesen elmegy, és mondjuk nagyobb összeget ki is fizetne ezért, amiből nekünk is lenne hasznunk. Köszönöm szépen.